ez egy érdekesség, tényleg egy érdekesség, hogyha mondjuk tudod, hogy kétszer fogsz menni Dubájba, vagy akár Maldív-szigetekre mondjuk egy éven belül, akkor meg tudod venni úgy a repülőjegyet, hogy mondjuk Budapest, Dubáj, Maldív-szigetek, vissza ugyanez, majd egy jegyen, mondjuk 4-5 hónappal később ugyanez az út rajta van, és így, hogyha a kettőt külön vennéd, akkor drágább lenne, mint hogyha egyben vásárolod az egész repülőjegyet. Komolyan? Az úgynevezett double deckernek hívják, és lehet így repülőjegyeket vásárolni. Mit jelent ez százalékosan? Tehát mennyit lehet egy ilyen? Van, amikor akár a második repülőjegynek a 70%-át is meg lehet úszni. Sziasztok! Köszöntelek titeket a Budapest Airport podcastjében. Én Molnár Péter vagyok, a Road Movie Podcastnek az alapítója és műsorvezetője, és ezúttal azt a megtisztelő felkérést kaptam, hogy a Budapest Airportnak a nyári desztinációkról szóló podcastjét moderáljam, amelyhez vendégem Tóth Ákos, vagy talán úgy jobban ismeritek, az Utazómajom tulajdonos és alapítója. Szia Ákos! Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Üdvözöllek, én is, és mi nem először találkozunk, hiszen körülbelül egy olyan fél évvel ezelőtt voltál vendégem a Road Movie Podcastben. Akkor ugye elsősorban az Utazómajom sztoriról, illetve mindenféle utazási praktikákról beszélgettünk, most pedig a nyári menetrendváltás kapcsán elsősorban olyan desztinációkról fogunk beszélgetni, amelyek könnyen elérhetőek Budapestről. Hozzáteszem, hogy a teljes igény nélkül, tehát nem fogunk elmerülni egy-egy desztinációban, hanem ilyen hopon-hopof jelleggel megpróbálunk minél több országot bemutatni, de szerintem legyen az a felütés, hogy mind a ketten nemrég értünk haza egy utazásról, majd elmondom, hogy én hol voltam, de te merre jártál legutóbb? Igen, én a Maldív-szigeteken voltam utoljára a családommal. Próbáltunk olyan úticélt választani, ahová a gyerekeket is könnyedén el lehet vinni. Ezúttal a Katarral utaztunk, Qatar Airways-el. Maldív-szigeteket nem tudom, hogy kinek kell bemutatni. Gyakorlatilag az egyik legfelkapottabb úticél lett az elmúlt időszakban. Mindenki számára tökéletes, családosoknak és pároknak is egyaránt. Nyilván túl nagy kultúrát és látnivalókat, történelmi látnivalókat nem ott kell keresni, viszont a természeti szépségek azok mindenkit kárpótolnak. És nagyon jól említetted a Maldív-szigeteket, mert én nemrég írtam egy cikket olyan lehetséges úti célokról, amelyeket érdemes megfontolni mostanában. És én beletettem a Maldív-szigeteket, mégpedig azért, mert most már a mai Maldív-szigetek az már egy sokkal elérhetőbb desztináció, mint volt 15-20 évvel ezelőtt. Egyrészt én nézegettem a repjegyeket, nem tudom most megmondani, majd beszélgetünk az átszállási lehetőségekről is, hogy az milyen csatlakozás volt, de 200 000 forint körül is találtam repülőjegyet, valamikor ilyen tavaszi időszakra. Másrészt pedig, hogyha jól tudom, akkor most már a helyiek is adhatnak kiszállást. Tehát most már nem csak úgy lehet elutazni, hogy egy nagy resortban viszonylag magas áron laksz, és eltöltöd azt a 10 napot, hanem magánszállásokon is, ahol 10 000 forinttól vannak már szállások, tehát hogy egy teljesen más dimenzióját nyitja ez az utazásnak meg. Nem tudom, ti hol voltatok, de mennyiben változtatta ez meg a turizmusát? Én úgy tudom, hogy már régebb óta elérhetőek Ez egy 10 éve körülbelül, ugye? Igen, az már számomra sok idő. Tehát régebb óta elérhetőek a magánszállások is. Ugye két típusú szállás van a Maldív-szigeteken, vannak a resort-szigetek, illetve vannak a lakott szigetek. A lakott szigeteken, mivel hogy muszlim ország, ezért be kell tartani az ottani helyi előírásokat, szabályokat, de minden ilyen szigeten van kijelölt úgynevezett Bikini Beach, ahová fürdőruhában is a turisták kimehetnek és lehet fürdeni. Ezek a szigetek egyébként hasonló szépségűek, mint egy resort sziget, viszont sokkal kevesebb infrastruktúrával rendelkeznek, illetve azért nem egy olyan, nem itt kapja meg az ember igazán a Maldív életérzést, de az biztos, hogy sokkal olcsóbb, akár 20 annyi is lehet egy jobb szállás, mint egy resort szigeten egy másik, ugyanabban az időszakban. Tudni kell, hogy mivel muszlim országról beszélünk, alkoholt itt nem lehet fogyasztani. Hát ezeken a szigeteken egyáltalán semmilyen lehetőség nincsen, tehát sem kijelölt helyen, boltban, bárhol. Nincs, és a repülőtéren is ezt komolyan ellenőrzik, viszont olyan lehetőség van, hogy a nyílt vízen lehet, tehát ilyen hajókkal kiviszik az embereket egy úgynevezett ilyen parti hajóra, és akkor ott jó drágán lehet alkoholt fogyasztani, és utána pedig vissza a lakott szigetre. Mivel, hogy akinek ez fontos, annak azért ezt a kompromisszumot érdemes meggondolni. Igen, de ilyen módon meg lehet oldani. Viszont van egy másik lehetőség, ugye nagyon drága úti célnak számít a Maldív-szigetek, hogyha resort szigetre megyünk, viszont meg tudjuk azt oldani, hogy elmegyünk mondjuk egy hetes nyaralás alkalmával 5 napot lakott szigetre, és utána pedig egy közeli resort szigetre 1-2 napot még ráhúzunk,
Maldív-szigeteken komoly távolságok vannak, és csak hajóval, vagy hidroplánnal, vagy esetleg belső járattal tudunk közlekedni, tehát itt azzal is kalkulálni kell, hiszen több százezer forintos költség lehet maga a transfer is, ezért érdemes viszonylag közeli szigetet választani, hogyha alacsony költségvetéssel utazunk, és olyat, ami mellett mondjuk vannak resort szigetek. Olyan lehetőség is van, hogy napi díjért, kora reggel indulással és délután késő esti érkezéssel, akár késő esti érkezéssel egy teljes napot lehet tölteni egy bizonyos resort szigeteken. Itt nem alszunk nyilván ott. Hogy nem vagy vendég, vagy hát nem ott alvó vendég vagy, hanem kvázi ilyen guest jeggyel be tudsz menni. Így van, és minden ottani szolgáltatást lehet használni, és ott viszont már akkor alkoholt is lehet inni. Tehát azt nem mondtam, hogy a resort szigeteken viszont lehet alkoholt fogyasztani, és ilyen esetekben all-inclusive korlátlan étel- és italfogyasztási lehetőség is van. Tehát, hogyha valaki kedvező áron szeretné megoldani, akkor talán ez a legjobb módja, már csak azért is, mert a lakott szigetekről indulva az csoportos utak, illetve fakultatív programok sokkal olcsóbbak, mint a resort szigetről, pedig pontosan ugyanoda az adott mantarája leshez, vagy cetszápa leshez viszik az embereket, ugyanazt az élményt fogjuk megkapni, csak sokkal kevesebbe kerül. Hát gondolom hozzáigazítják a keresletnek a pénzügyi lehetőségeihez az árakat. Így van. És gondolom ilyenkor megkérik, mert nekem volt olyan, most majd arról is fogunk beszélni, én Dél-Amerikából jöttem meg nem olyan régen, és Ecuadorból, és hát ott is nagyon széles skálán mozogtak a különféle programoknak az árai, a Galápagos-szigeteken különösen, ami egy picit felül van árazva egyébként az ilyen jellegű hajós kirándulások például, amit te is említettél, és hát nyilván mindenki megpróbál alkudni, tehát hogy $200 kerül egy napi hajózás, az elég sok, főleg az ottani árakhoz viszonyítva, akkor nyilván mindenki megtesz mindent annak érdekében, hogy a $150 kapja meg, és ez néha sikerül, néha nem, de amikor sikerül, akkor minden esetben felhívták a figyelmet, hogy don't talk about the price. Tehát, hogy senkivel a hajón ez abszolút tabu téma, tehát nehogy bárkinek mondjam, hogy én mennyire vettem. Hogyha megkérdezik, akkor mondd meg, hogy hát nem tudom, egybe fizettem, egy csomagban vettem meg. Gondolom itt is hasonló, mert azért ez így kellemetlen lehet azoknak, akik ezeken a drágább szigeteken laknak, és onnan kénytelenek. Igen, bár aki egy drágább szigeten lakik, annak komolyabb költségvetése van. Itt olyan földtől elrugaszkodott árakra kell gondolni, hogy mondjuk egy fél liter rum, vagy egy vodka 50-60-70 ezer forint, hogyha nincs benne az árban, tehát az all-inclusive szolgáltatásban. Tehát elképesztő költségek vannak, hogyha... Igen, és ez azért az a nagyságrend, amit nem lehet indokolni a szállítási költségekkel. Mert ugye a szigeteken általában minden drágább, mert oda kell vinni, de azért ez egy picit több. Milyen átszállással mentél, illetve hogyan érdemes menni szerinted a Maldív-szigetekre a legpraktikusabban? Szerencsére már többször volt alkalmam a Maldív-szigetekre utazni. Mentünk Qatar Airways-el Dohai átszállással, mentünk Fly Dubai-jal Dubai átszállással, illetve Emirates-el is Dubai átszállással. Mind az Emirates, mind a Fly Dubai átszállásánál megszakítottuk az utunkat, és egy 3-4 vagy 5 napot eltöltöttünk Dubaiban, és felfedeztük az újdonságokat, hiszen ott évről évre rengeteg újdonságot lehet találni. Szerintem ezt egyébként sokan nem tudják, hogy erre van lehetőség, ugye ez a úgynevezett stopover, hogyha jól tudom. Igen. Hogyha van egy átszállási kapcsolatod egy távolabbi desztinációra, akkor ugye általában ilyen 2-5-10 vagy akár hosszabb átszállási idők vannak, de akkor van arra lehetőség, hogy úgy vedd meg a jegyet, hogy te nem 10 óra vagy 2 óra múlva, hanem másnap vagy akár 2-3 nap múlva menjél tovább. Ennek van felára? Bizonyos esetekben nincs, tehát meg van határozva, hogy hány darab ilyen stopovert engednek meg az adott jegytípussal, és akkor nincs felár. Sőt, hogyha az adott úti célra a lehető legrövidebb átszállással veszük meg a repülőjegyet, de az nagyobb, mint 8 óra, akkor sok légitársaság ad szállást, hotelt, esetleg programokat az köztes időszakra. Illetve egyre több légitársaság próbálja, vagy hát igazából város próbálja arra ösztönözni az ott átszálló utasokat, hogy néhány napot töltsenek el az városban, hogy különböző kedvezményeket, vagy akár ingyenes városlátogatást is adnak a repülőjegy mellé. Én azt nem tudom, mert engem ez személyesen is érdekel, hogy technikailag ezt hogy kell csinálni. Tehát, hogyha valaki nem közvetlenül a légitársaság oldalán veszi meg a repjegyet, hanem mondjuk beüti valamelyik nagy repjegykeresőbe, ott általában komplett árakat és komplett csomagokat kap, benne vannak az átszállási idők, és egyetlen kattintással megveszed a repülőjegyet. De akkor ott hogyan állítom be, hogy én igazából már tehát elindulok az egyik nap, de a másik nap szeretnék tovább menni,
akkor az valószínű, hogy 2 külön keresés és 2 külön foglalás, ami nem biztos, hogy ugyanazt az árat fogja eredményezni, mint amit kiadott az algoritmus. Igen, sőt, külön ne is foglaljuk le ezeket a jegyeket. Tehát a légitársaságok honlapján, amikor kiválasztjuk az adott úti célt, akkor ott többféle eljutási lehetőséget fog feldobni. Ott ki lehet választani, hogy akár egy nappal később is utazunk tovább, viszont ilyen 3-4 napos megállókat nem igazán szokott feldobni. A hosszabb átszállásokat multicity opciós kereséssel tudjuk elérni. Rengeteg foglaló oldal biztosít ilyen lehetőséget. Például egy ilyen Maldív út esetében kiválasztjuk, hogy Budapest-Dubáj, majd mondjuk 2-3 nappal később Dubáj-Maldív-szigetek, és ezeket egy repülőjegyen fogja felhozni, és az Emirates oldalára átkattintva például le tudjuk foglalni az ilyen utakat is, ilyen repülőjegyet. Itt tényleg fontos az, hogy egy jegyen legyen, tehát egy foglalási számon legyenek ezek az adatok, ezek a úgynevezett szakaszok, mert különben megszívhatjuk, hogyha mondjuk törlik a járatot, késik a járat, akkor már ott problémák adódhatnak, de így ebben az esetben 1-1-2 van kezelve, ugyanúgy elhagyhatjuk a repülőteret, és amikor visszatértünk, akkor a podgyászt nyilván fel kell adni, és folytatni az utat. A multicity opciót azt pedig gyakorlatilag be kell kattintani, tehát van minden keresőben megtalálható ez a lehetőség, tehát ezt bárki megtalálja, aki használt már ilyet. Igen, tehát úgy szokott lenni, hogy returnjegy, utána egyirányú, és ez a multicity, vagy több városból valamilyen fordításra szokott lenni magyarul. Na jó, ez nagyon hasznos volt, ezt ki fogom próbálni, mert én tudtam, hogy van ilyen lehetőség, de nem tudtam, hogy kell aktiválni, és soha nem mertem 2 külön keresésből, vagy 2 külön jegyként megvenni, mert egyrészt nem ugyanaz az ár, másrészt pedig akkor te is mondtad, hogy probléma lehet belőle, de vissza Dubajba. Még egy dolgot, hogyha már itt vagyunk, ez egy érdekesség, tényleg egy érdekesség, hogyha mondjuk tudod, hogy 2-szer fogsz menni Dubájba, vagy akár Maldív-szigetekre, mondjuk egy éven belül, akkor meg tudod venni úgy a repülőjegyet, hogy mondjuk Budapest, Dubáj, Maldív-szigetek, vissza ugyanez, majd egy jegyen, mondjuk 4-5 hónappal később ugyanez az út rajta van, és így, hogyha a 2-t külön vennéd, akkor drágább lenne, mint hogyha egyben vásárolod az egész repülőjegyet. Komolyan? Az úgynevezett double deckernek hívják, és lehet így repülőjegyeket vásárolni. Mit jelent ez százalékosan? Tehát mennyit lehet így van, amikor akár a második repülőjegynek a 70%-át is meg lehet úszni. Tényleg? Bizonyos légitársaságoknál. Hát ez azért van, mert szerintem nagyon sokan, főleg akik üzleti útból utaznak, pontosan tudják, hogy milyen periodicitással mennek egy helyre, országba vagy városba. Akkor ez nagyon praktikus lehet. Na, köszi. Hát nem véletlenül Ákost hívtuk meg ebbe az adásba. Szóval vissza Dubajba. Dubaj, megmondom őszintén, nekem vegyes érzéseim vannak, mert egyrészt egy abszolút kézenfekvő, hogy igazából az év bármilyen szakában a tökéletes idő vár. És azt gondolom, hogy van néhány Magyarországról könnyen elérhető olyan ország, olyan desztináció, ahová tényleg kis túlzással bármikor el lehet menni. Ilyen Egyiptom is, majd arról is fogunk beszélni, de Dubaj még annál is ilyenebb, hiszen ott nincsen 20 fok, ott mindig 30 fok körül van. Tehát egyrészt ilyen szempontból nagyon vonzó, másrészt pedig sokakat szerintem távol tart az a fajta mesterséges környezet, ami ott körülvesz minket, és van egy olyan percepció, hogy azért nem mennek Dubajba, szerintem rengetegen, mert drágának tartják. Mindig meleg van, nem lehet alkoholt inni, nehézkes a közlekedés, stb. De akkor egy picit ezeket oldjuk fel, mert te, ha jól tudom, már 5-ször vagy 6-szor is jártál Dubajban. 5-ször eddig, igen. Tehát egy ilyen tapasztalt utazó, hogyha ilyen sokszor visszamegy egy országba, városállamba, akkor ott kell lenni valami nagyon különleges dolognak, amiért te és családdal, ugye gyerekekkel szoktatok menni elsősorban. Az utóbbi 3 alkalommal igen. Alapvetően sokan szokták kérdezni tőlem, hogy télből nyárba hova tudnak elutazni, ha még nem is ez a témánk a mai nap, viszont olyan úti cél, ahol biztonságosan, oltások nélkül, európai, sőt, még annál is magasabb színvonalú orvosi ellátásban, illetve kiszolgálásban, vendéglátásban lehet részünk, nem igazán van a Földön, tehát Dubaj az egyik legjobb ilyen lehetőség, már csak azért is, mert közvetlen járattól elérhető, több légitársaság megy, például az Emiratesnek is napi szintű járata van, a Fly Dubai-nak is napi szintű járata van, tehát én azt gondolom, hogy egy teljesen kézenfekvő úti cél. Azzal nem teljesen értek egyet, hogy a hőmérséklet az mindig optimális, azért nyáron lehetnek 45-48 fokok is. Kinek mi az optimális, igen, tehát viszont, az mondjuk már kevésbé. Viszont az emberek ott élnek, tehát erre felkészültek, a buszmegállók is klimatizálva vannak, illetve még az utcákat is klimatizálják bizonyos helyeken. Próbálnak mindent megoldani napelemmel, úgyhogy egyre jobban figyelnek ők is a környezetre, illetve a környezetterhelésre, meg a szennyezésre.
azt kell tudni Dubájról, hogy nem koncepció nélküli város, vagy városállam emírség, hanem gyakorlatilag 15-20-30 évre előre pontosan tudják, hogy hol milyen épületet mikor fognak felhúzni, milyen metróhálózatot szeretnének, és ez az előre gondolás, ez a koncepció, ez az egész városban megmutatkozik, és semmiből sem csinálnak valamilyet, hanem a legjobbat. Tehát mikor mi utazunk, nagyjából mondjuk 1 évente, 1,5 évente, én mindig összeírom, hogy mik azok az újdonságok, amik az elmúlt 1-1,5 évben születtek, és mindig legalább 4-5 olyan dolog van, ami a világon a legnagyobb, a legjobb, a leglátványosabb, a legmagasabb, tehát mindig ilyen Guinness rekorder épületeket, illetve attrakciókat húznak fel. Most például idén fogják átadni a legnagyobb ember alkotta hullámot, ami szörfösöknek egy olyan mesterséges hullámot állít elő, ami a világon a legnagyobb, és ott bármikor lehet szörfözni, illetve az emberek számára is egy 1 méter 80 centiméter magas hullámmedencét építenek, mármint hogy a hullám lesz ilyen magas, ami szintén egyedülálló a világon, de ha csak az akvaparkokról beszélünk, szinte minden sarkon találni egyet. Dubájjal kapcsolatban ezt már úgy említetted nekem, és akkor mondtam, hogy hát Dubájban körülbelül az 1 év, az felér 10 évvel, bármilyen másik országban, tehát olyan gyorsan fejlődik és növekszik a város, meg hát valóban. Ugye mindenki a Burj Khalifát ismeri, vagy hát az, ami szerintem egy elsőként eszünkbe jut Dubájról, mint a világ legmagasabb felhőkarcolója. Ezeket én nem is tudtam, hogy közben ilyenek is épültek ott. Ezekre azért van szükség, mert a tengerbe kevésbé lehet, vagy nem annyira szoktak fürdeni, vagy nincsen annyi publikus strand, ahová lehet menni, vagy mondjuk a szörfösöknek nincsenek olyan hullámok, mert nem olyan az Arab-öbölnek az a térsége, vagy azért csinálják, hogy még ezzel is annak a rétegnek is adjanak lehetőséget, akik kevésbé szeretik a homokos tengerpartokat. Szerintem inkább a miért ne legyen ott egy ilyen. Jó, hát végül is. A világ legnagyobb szökőkútja, ugye ott volt a világ legmagasabb épülete alatt, és most csináltak 2 világ legnagyobb szökőkútját a The Palm mellé 2 irányból, ugyanazt megcsinálták, és az még nagyobb, mint a Burj Khalifa alatt lévő, tehát erre sem volt olyan különösebb szükség, de megcsinálták, mert most az a világ 2 legnagyobb szökőkútja, ami szintén ingyenesen megnézhető. És itt az árakról még egy picit talán érdemes beszélni. Pont ezt szerettem volna kérdezni, hogy azt a feltételezésemet, én Dubajban egyszer voltam, de az egy, azt hiszem, hogy valamikor én este 8 óra körül szállt le a gépünk, és másnap délelőtt 10-kor mentünk tovább Nepálba, és valaki jó ötletnek tartotta, hogy éjféltől hajnali 4-ig menjünk egy városnézésre. Ami nyilván azt eredményezte, hogy hullaként ültünk fel másnap a nepáli, egyébként Fly Dubai járatra. Na, de hogy ennyit láttam Dubajból, de azt a feltételezést meg tudod erősíteni, vagy cáfolni, hogy Dubaj azért nem egy olcsó desztináció. Úgy említettem Egyiptomot, Egyiptomról teljes határozottsággal tudom mondani, hogy nagyon jó árérték arányban nyújt gyakorlatilag mindenféle szolgáltatást. Mi a helyzet Dubajjal? És itt úgy tenném fel a kérdést, hogyha mondjuk családosan, mint ahogy ti családdal mentek, hogy a családdal megy valaki gyerekekkel, akkor mondjuk egy ilyen akvapark esetében, vagy bármilyen más szolgáltatás esetében milyen árakra számíthat? Igen, egy akvapark az körülbelül hasonló áron van, mint itthon, de én azt gondolom, hogy Dubajban van a legtöbb olyan ingyenes látnivaló, amiért rengeteg pénzt kérnének egy másik országban, vagy másik városban. Tehát ott nem feltétlen kell költeni pénzt azért, hogy elfoglaljuk magunkat, de hogyha költünk is pénzt, mondjuk egy gyönyörű szépen mesterségesen kiépített fehér homokos strand, ami metróval bármivel könnyedén elérhető, ahol kókuszpálmák vannak, ezen a vidéken egyébként inkább ilyen Washington pálmák szoktak lenni, de a kókuszpálma az szerintem sokkal szebb, és azzal tele van ez a beach, például 500 forintnál kevesebb dirhamba kerül a belépő. Nyilván rengeteg luxus étterem és luxus program van, ami nagyon sok pénzbe kerül, de meg lehet oldani nagyon olcsón is. Ugyanígy meg lehet oldani az étkezést. Tehát Dubajban rengeteg, a lakosság nagy részét bangladesi, pakisztáni, indiai vendégmunkások teszik ki. És nekik is kell lenni valahol. Így van, ráadásul ők is üzemeltetnek éttermeket, tehát én kifejezetten szeretem az indiai gasztronómiát, és mi indiai éttermekbe szoktunk menni Dubajban, és hát azt kell, hogy mondjuk harmadannyiba kerül ott egy ilyen kifőzde, ahol egyébként autentikusan egy pálmalevélen kapod meg a kaját, tehát tök jól érzi magát ott az ember. Körülbelül harmadannyiba kerül, mint hogyha itt Magyarországon egy indiai étterembe ebédelnénk, vagy vacsoráznánk. Nyilván lehet nagyon drágán is
utazni, és rengeteg pénzt költeni Dubájban, de én azt gondolom, hogy ki lehet fogni például olyan szállásokat is, akár gyerekkel, 4-5 csillagos hoteleket, amik árérték arányban sokkal kedvezőbbek, mint hogyha Magyarországon mondjuk főszezonban utaznánk valamelyik városunkban, vagy valamelyik strandunkra, akár a Balatonra, tehát árérték arányban jobbak ott a szállások. És sok helyen voltam már külföldön, de szolgáltatásban, kiszolgálásban, szervizben szerintem Dubáj az, ami a top, tehát annál nincsen magasabb szintű kiszolgálás a világon, legalábbis én eddig ezt tapasztaltam. Ez erős kijelentés. Mint ami ott van. Főleg tőled. Szerintem nagyon értik a vendéglátást, nagyon értenek hozzá, nagyon értenek a turistákhoz, úgyhogy én azt gondolom, hogy már csak ezért is érdemes oda elutazni. Gyerekes programok tekintetében számtalan van, például az egyik legérdekesebb a Miracle Garden, ami egy hatalmas kert, ahol különböző mesefigurákat alakítottak ki, illetve elefántokat alakítottak ki virágokból, és ennek az érdekessége az, hogy évente egyszer újraépítik, nem nulláról, de újraépítik, és rengeteg új látványosságot húznak fel. Itt van például egy olyan Emirates gép, ami életnagyságú, és az is virágból van kitéve. Az is egy nagyon érdekes látnivaló. És azokat a virágokat cserélik folyamatosan? Mert ezek előbb-utóbb elhervadnak. Vajon? Biztos cserélik, de ott ez is megoldható. Teljesen más a klíma. Igen. Ha már klímáról beszélünk, ugye ott van a világ legnagyobb alapterületű plázája, ahol pedig kialakították az a világ legnagyobb, igen, a beltéri sípályáját, ahol igen. A gyerekek tudnak télen-nyáron hógolyozni, felnőttek is tudnak síelni, tehát az is egy ilyen földtől elrugaszkodott dolog, de mégis jó pofa, sőt, ott lehet olyan szállásokat foglalni, aminek az ablakából a mollon belül lehet látni ezt a sípályát, meg a hóesést. De ha már csak ott, míg elsétálunk eddig a sípályáig, addig a világ egyik legnagyobb akváriuma mellett megyünk el, ahol bárki számára ingyenesen, nyilván van beltéri rész is, de kint a több 10 méter magas üvegfalon lehet rájákat, cápákat, gyönyörű vízi élőlényeket látni, azt is teljesen ingyen. Igen, és ha jól emlékszem, akkor ez a beltéri sípálya volt az első olyan attrakció, ami tényleg gyakorlatilag az egész világnak a hírfolyamát végigjárta, és mindenki fogta a fejét, és akkor kezdtük el sejteni, hogy itt valamit nagyon komolyan gondolnak. Tehát akkor nem ez lesz az első olyan attrakció, amire fel fog figyelni a világ. Még a gyerekes utazásod Dubai kapcsán még annyit tennék hozzá, amit én látok, tapasztalok, amikor olyan átszállással megyek, ami Dubait érinti, hogy mind a Fly Dubainak, mind az Emiratesnek a járatain az a fajta vendégszeretet, ami egyébként az arab államokra a gyerekekkel kapcsolatban jellemző, az megkezdődik már a repülőgépen. Körülrajongják a gyerekeket. Tényleg ez semmilyen más légitársaságnak a járatain nem tapasztalom. Szóval, hogy van egy ilyen belülről jövő családcentrikusság ezekben az országokban. De ez ugyanígy elmondható Ománról is egyébként, hogyha az arab országokról általában, csak most Dubai kapcsán eszembe jutott. Gondolom ezt akkor te is tapasztaltad, hogyha ilyen sokszor voltatok már arra felé. Igen, de ha már a Budapest Airport podcastjában vagyunk, akkor elmondom, hogy én azt gondolom, hogy mondjuk a top 3 legkedvesebb repülőtér a gyerekesek szempontjából a Budapest Airport, és egyébként minél inkább nyugatabbra megyünk, azt gondolná az ember, hogy ez annál inkább fokozódik, és pont ez az ellenkezője, tehát mondjuk egy müncheni, frankfurti, nem tudom, londoni repülőtéren abszolút nem azt mondja, abszolút nem, de hogy fele ennyire sem figyelnek a gyerekekre. Ugye sokan nem tudják, hogy például a babakocsit azt fel lehet adni a check-in pultnál, még akkor is, hogyha egyébként nincsen feladandó bőröndünk, és ezt ingyenesen felviszik a gépre, vagyis hát a gép hasában, de itt is 2 lehetőség van. Tehát, hogy az ember kimegy a repülőtérre, akkor a babakocsit azt vagy használja a beszállásig, és akkor a beszállásnál adja át a földi kiszolgálóknak, akik beteszik, vagy fölviszik a gépre, vagy pedig beteszik a gép gyomrába, vagy pedig leadhatod a podgyászfeladónál, ilyenkor pedig például a Budapest Airporton is tudod használni a kihelyezett babakocsikat, amivel szintén el tudsz menni egészen a kapuig, és ott az utolsó pár méteren kell csak a gyereket vinni. De kialakítottak babamama szobákat, hogyha nagyobb a sor, akkor előre hívnak, még akkor is, hogyha nincs nagyobb sor, tehát külön sor van a családosoknak, nagyon figyelnek rá. Egyébként még Isztambulban vettem észre ezt, hogy hasonló módon figyelnek, illetve érdekes módon a Maldív-szigeteken is különösen figyelnek a gyerekekre.
akkor még érdemes elmondani, hogy fel lehet vinni a gyerekeknek bébi ételt észszerű keretek között. Tehát ugye alapvetően a fedélzeten nem lehet felvinni 100 ml-nél nagyobb bébi ételt, de hogyha bontatlan, és látják, hogy gyerek van veled, akkor azt fel lehet vinni. Akkor a Budapest Airporton például van 2 darab játszótér, az egyik, mind a 2 egyébként, az egyik az most lett felújítva, a másik az most lett kész, ahol a gyerekek el tudják tölteni a várakozással az időt, tehát a várakozás alatt ott tudnak játszani. Ez is azt gondolom, hogy nagyban megkönnyíti a családos utazóknak az életét. Mama szobáról már beszéltem, tehát van külön mama szoba, ahol lehet megetetni a kisbabákat, csecsemőket, és egyébként érdekes módon hasonlóan Isztambulban is pontosan ugyanilyen szolgáltatások vannak, és a világ többi részén pedig kevés helyen van erre lehetőség. Igen, hát ez a muszlim országokra egyébként, ugye Isztambult említetted, Maldív-szigeteket említetted, általában jellemző, és azért fontos, hogy ezeket elmondtad, mert nekem nincsen gyerekem, de elég sokat beszélgetek olyan utazókkal, akiknek van. És mindannyian azt mondják, hogy azért nem mernek sokszor gyerekkel utazni, mert egy olyan stressz a szülőnek, amely stresszt érzi rajta a gyerek. És általában ezek a 8 órás repülőút alatt végigüvöltő gyerekek, ezek részben azért produkálják ezt a viselkedést, mert a szülőnek a stressz szintjét veszik át. És hogyha a szülő nyugodt körülmények között tud utazni, hogyha ő azt érzi, hogy jó kezekben van a személyzet által, vagy akár ezek a lehetőségek megvannak, akkor valószínű, hogy ez a gyerekre is hatással lesz, szóval, hogy ezek szerintem tök fontos dolgok. És ugye azt is említetted, hogy a személyzet mennyire kedves, és például játékokat adnak a gyerekeknek útközben, vagy a csecsemőknek egyébként külön ételt is lehet kérni, illetve még egy érdekes dolog van, amit sokan nem tudnak, hogy ilyen kis babaágyat lehet kérni, vagy előre foglalni, vagy pedig a gépen kérni, amit a nagy lábtér elé, tehát a WC-knek a háttámlájára, illetve az ilyen elválasztókra fel lehet csatolni. Ez egy ilyen kis mózeskosárszerű ágy, amiben a 2 évesnél fiatalabb gyerekeket bele lehet tenni, és gyakorlatilag ott tudnak aludni a szülők előtt az egész úton, hogyha van egy kis szerencsénk. Tehát például ilyen szolgáltatások is vannak, amik szerintem rendkívül megkönnyítik az utazást. Igen, és ezért szoktam én azt javasolni, akik megkérdezik tőlem, hogy hol érdemes ülni a repülőgépen, mert azt szoktam mondani, hogy bármennyire is vonzó a nagy lábtér az első sorban, nem érdemes odaülni, mert általában ott vannak a gyerekek, tehát nem biztos, hogy az a legnyugalmasabb hely lesz a gépen. És hát Ákos, Isztambult említetted, amire így le is csapnék, mert hogyha már ebben a régióban járunk, akkor szerintem beszéljünk Törökországról is, meg majd egy picit Görögországról is, mert én mindenkit arra bíztatok, hogy fontolja meg idén a törökországi utazást, több okból is. Nem csak azért, mert pont most tartottam egy előadást, pont a tegnapi napon, olyan országokról, desztinációkról, ahová az én véleményem szerint érdemes elmenni, mert vannak régiói, ahol nagyon kevesen vannak, tehát nem találkozol azzal a sokszor már zavaró mennyiségű turistával, ami hát van, akit nem zavar, de néha azért főleg főszezonban túl sok tud lenni a nyaraláson, és Törökországban ez maximálisan megvan, hogyha mondjuk lemegyünk a Rivierára, akkor onnan el tudunk menni Kappadókiába, vagy akár egy picit még a délkelet régiójába, Mardin környékére, Nemrut hegy környékére, az egy olyan régiója, egy olyan térsége Törökországnak, ahol én azt gondolom, az igazi Törökországot fel lehet fedezni. Szóval egy nagyon különleges ország, és egy hatalmas ország, ami persze a Rivierát nem lehet kihagyni, de azon jóval túlmutató régiói is vannak. Másrészt pedig ugye tavaly volt egy földrengés, aminek már olyan jellegű nyomai nincsenek, amelyeket egy utazó szintjén érzékelni lehet, de azzal tudunk a legtöbbet segíteni Törökországnak, hogyha oda megyünk nyaralni, és oda visszük a pénzünket, de ettől függetlenül szerintem egy szuper hely. Én közel egy hónapot töltöttem ott, és nagyon gyorsan a kedvencem lett. Isztambul is, meg általában Törökország és a török vendégszeretet. De merre jártál Törökországban? Neked milyen élményeid vannak? Én Isztambulba jártam körülbelül 6-7 éve, 23.700 forintot költöttünk szállásra és repülőre, de csak péntektől vasárnapig voltunk ott. Sajnos az idő az nem volt igazából kellemes, de nagyon jól éreztük magunkat, és megmaradt bennem egy helyi étel, az úgynevezett kokorecs. Kokorecs, bizony. Amiről én nem tudtam, hogy mi. Igen. Te tudod akkor, hogy mi? Én tudom, hogy mi. Ha jól tudom, akkor birkabélbe töltött birkahús, vagy báránybélbe töltött bárányhús. Birkabél, de abban nincs nagyon töltve, hanem az úgy maga az étel. Igen, tehát hogy egy ilyen nagy, mint egy kürtös kalács gyakorlatilag úgy néz ki, azt forgatják a faszén fölött, és ebbe a bélbe van benne a hús, illetve egyéb zöldségek, meg mindenféle és ezt egy ilyen bagettbe teszik bele.
és rendkívül jó illata van. Nagyon jó, és nem tudom, miért nem lehet kapni itthon. Miért nem hozták ezt még be a kebabbal együtt, mert szerintem jobb, mint a kebab konkrétan. Én ezt kerülgettem hosszú ideig, hogy megvegyem, nem tudtam, hogy mi ez. Megvettem, és felmentünk a hotelbe, és amikor elkezdtem enni, rákerestem a Wikipédián, hogy mi ez, és nem fejeztem be. Pedig az íz az nagyon jó volt, de amikor megláttam, hogy birkabélből van, akkor ezt inkább félretettem. De hát kolbászt teszel itthon? Eszem. Tehát igen. Az is bélbe van töltve. A jó kolbász legalábbis igen. Nem tudom, kivel beszélgettem múltkor ezekről a furcsa ételekről, és szóba került egy-két arab, dél-amerikai, meg egyéb azt számunkra vagy mi ízlésünknek furcsának tartott étel, és azt mondtam neki, hogy de hát gondolj bele a magyar gasztronómiába, tehát meg kakashere pörkölt, paccal, ami gyakorlatilag a gyomra ugye a disznónak. Egyszer a karácsonyi vásárban amerikai turistákkal találkoztam, akik nézték a kínálatot, és elmutattak a véres hurkára, hogy ez micsoda. És mondtam, hogy hát ez tulajdonképpen bele van töltve a disznó belébe, rizs, vér, fűszerek, tehát ez van így összesütve. És kérdezte, hogy hát tényleg a disznónak a belébe visszatöltetik a vérét és rizs. Szóval igazából hasonlókat eszünk mi is, nem? Tehát, hogy annyira azért nem áll szalontüdő, tehát azért vannak nekünk is ilyen ételeink. De egyébként tehát a török gasztronómia, én szerintem, aki egyszer járt Törökországban, és picit kilépett az 5 csillagos, meg a 4 csillagos szállodáknak a világából, és nem csak hamburgert, meg pizzát, meg az ott elérhető svédasztalos választékot ette, hanem mondjuk a kokorecset megkóstolta, vagy elment mondjuk bárhová egy helyi étterembe, akkor szerintem nagyon megszerette. Igen, és az elmúlt időszakban Isztambul, tehát most már nem csak az olcsó bőrkabát miatt híres, hanem nagyon sokan a kultúra miatt mennek oda, hiszen ugye ott találkozik Európa és Ázsia, és nem csak földrajzilag, hanem igazából kulturálisan is. Tehát én azt gondolom, hogy nagyon sokszínű, nagyon jó városlátogatási lehetőség, és ugye a Turkish Airlines-szal ott ugyanezt a megállót be lehet iktatni, mint amit korábban beszéltünk, tehát ott is van lehetőség, sőt ott akár olyan lehetőség is van, hogy a repülőtéren vásárolni csomagot, amivel kivisznek bizonyos látnivalókat megnézni, és akkor ők garantálják, hogy te időben vissza fogsz érni a repülőtérre, és fel tudsz menni a következő járatra. Tehát ilyen komplett csomagot is lehet ott vásárolni. Igen, erről én is hallottam, hogy vannak ilyen csomagok, sőt, még Pekingben is vannak ilyen csomagok, mert ott is nagyon sokan megszakítják az utat, megnézik a nagyfalat, és utána mennek tovább. De ez Isztambulban is létezik. Én is azt tudom javasolni, én nekem viszonylag friss élményeim vannak Isztambulról, én két és fél éve voltam ott, és hát én úgy fogalmaznám meg, hogy egy viszonylag nehezen befogadható 15 milliós város, ami semmiképpen sem egy egynapos vagy egy kétnapos város. Tehát, hogyha valaki megszakítja az útját és megteheti, akkor szerintem érdemes legalább egy 3-4 napot eltölteni ott, hogy a kötelező látnivalókon túl, hogy megnézzük a Topkapi Palaszt, Kék Mecsetet, Hagia Szófiát, elmegyünk a Nagybazárba. Ezeket azért általában ugye kipipálja az ember, de szerintem hagyjunk időt arra, hogy így a város sodrásával menjünk együtt, hogy egy picit csak úgy sétáljunk, kóboroljunk az utcákon, menjünk át az ázsiai oldalra, nézzük meg a Kadikői városrészt, menjünk fel a Kamlika mecsetbe, ami nekem sokkal nagyobb élmény volt, mint az Hagia Szófia vagy a Kék Mecset, tömegmentes volt, tényleg át lehetett élni egy picit a szentségét az iszlám vallásnak, szóval szerintem akkor fog Isztambul sokat nyújtani, hogyha úgy hagyod, hogy a lelked is megérkezzen a tested után, és úgy élsz együtt a várossal, megnézed a pecásokat a Galata hídon, leülsz, eszel egy halat a hídnak az aljában, és akkor így szerintem nagyon gyorsan kedvencévé válhat mindenkinek. És te most voltál először? Én most voltam először. Akkor neked még van otthon török édesség a polcon? Nem hoztam, mert én motorral voltam, nem repülővel, és hála Istennek, hogy az ember motorral járja ezeket az országokat, akkor nagyon könnyű ellenállni a kísértésnek, mert hiszen nem tudok semmit betenni egy képeslap se fér már be a cuccok közé, úgyhogy nem vásárolok semmit. Pedig az első isztambuli látogatóknak a bazárból mindig szokott maradni a polcon néhány év után is még ilyen török édesség, amit nem tudnak odaadni a rokonoknak, vagy ez a pótcukorral hintett, vagy ilyen cukorral mindenféle, ilyen nagyon cukros édesség, amit igazából ott úgy jónak tűnik megenni egy kis darabot belőle, de mikor hazahozod, akkor már nem olyan. És a török rivérán is jártál? Tehát ott Antalya, Izmir, Bodrum környéke, mert igen, szerintem önmagában, hogyha nyárról beszélgetünk, akkor hogyha valaki Isztambul felé megy, vagy lemegy Isztambulba, akkor biztos, hogy el fog menni egy picit strandolni is. Igen, ott tavaly előtt voltunk Antáliában egy nagyobb baráti társasággal, sok gyerekkel, tehát azt hiszem 16-an voltunk összesen. Az egy olyan utazás volt, ahol csak egyetlen egy alkalommal jöttünk ki a hotelből,
tehát olyan túl sok kulturális élményem nincs, viszont nem azért mentünk, és azt gondolom, hogy árérték arányban szinte verhetetlen abban az időszakban a török riviera. Mi júniusban voltunk, vagyis május végén, június elején, ami nem a legjobb időszak a mediterrán térségben, illetve ott arra utazgatni, mert a tenger még nem kellően meleg ahhoz, hogy kényelmesen bele lehessen menni. Ilyen szempontból viszont igen, az egy érdekes, vagy egy jó gondolat, hogyha valaki hallgatja ezt a podcastot, hogy inkább szeptember, vagy akár október közepéig utazzon itt a mediterrán térségben, legyen az Majorka, görög szigetek, spanyol rész, tehát akkor sokkal jobb az idő, a tenger még meleg, nem hűlt le, mert így a júniusig még nincs ideje felmelegedni. És ezt sokan nem gondolják, hogy még, tehát egy október eleje az még jó eséllyel melegebb, mint egy június közepe. Igen, szeptemberről nem is beszélve, az a legjobb. Egészen szuper átkötéseket csinálsz, mert egyébként pont majd Görögország lesz a következő. Én voltam ugye visszafelé, amikor motorral mentem, akkor odafelé a Fekete-tengernek a déli partján mentem, visszafelé pedig a Rivérán, és nekem megvoltak ezek a városok. Én Bodrumban maradtam hosszabb ideig, meg van egy kisváros, ami már bőven túl van ezen a szakaszon, az Dalian, ahol egy ilyen pici halászfalu, ahol tényleg teljes mértékben külföldi turizmustól mentesen lehet átélni a török rivérának a szépségeit. Izmirbe is megálltam 1-2 napot, ami nekem nagyon tetszett. Én azt tudom javasolni, szemben ugye említetted, hogy ez a május-június időszak az nem biztos, hogy a legoptimálisabb, valóban a tenger hőmérséklete miatt nem, de augusztusban vagy júliusban azért gondoljuk meg, hogy mennyire szeretnénk kimenni a városba, vagy mennyire zavar minket az, hogy akkor biztos, hogy minden tele lesz, mert azért az főszezon, és különösen szerintem, bár nagyon sokan ugye főleg a gyermekesek, akiknek gyerekük van, és az iskolaszünet miatt nem tudnak máskor menni, ilyenkor nyaralnak, de egyet nézzünk meg, hogy mikor vannak a török hivatalos szabadságok. Azt hiszem, van egy bizonyos időszakok, amikor tényleg az összes török lemegy a déli tengerpartra. Szerintem ezeket egyébként érdemes elkerülni, és egyébként pedig bátra lehet menni nyáron is, mert ott nem lesz 40 fok, tehát jó idő lesz Törökországban vélhetően, nem úgy, mint Dubajban. Igen, és nagyon olcsó, tehát azt még érdemes hozzátenni. Mondjuk júniusban már akár ilyen 20 000 forinttól le lehet egy szobát foglalni all-inclusive 4-5 csillagos szállodában, 2 fő részére, és mondjuk ilyen 200 000-ig a teteje, ahol már ilyen tényleg nagyon top kategóriás hoteleket lehet foglalni, de most azért 20 000 forintért tegyük hozzá, hogy Magyarországon mit kapnánk, nem hogy all-inclusive szállást, ami egyébként Magyarországon abszolút nem divat, hanem még egy nagyon egyszerű kis szobát esetleg tudunk annyiért kapni, és a repülőjegyek pedig egyáltalán nincsenek elrugaszkodva, tehát érdemes neki indulni. Bizonyos, ez részben azért is van így, mert a török infláció az a világ egyik legmagasabb inflációs rátája volt az elmúlt években, ami annyit jelent, hogy így érzékeltessem, hogy 5 évvel ezelőtt 60 forint volt egy török líra, most 11 forint egy török líra. Sajnos annyira egyébként nincsen. Mértékben leromlott a pénzük. De ez nem jelenik meg azért az árakban. Részben megjelenik. Én amikor voltam, akkor konkrétan azt kiszámoltam, hogy amikor odafelé mentem, én túlmentem Törökországon, és Grúziába és Örményországba mentem, és körülbelül 1 hónap múlva jöttem vissza, akkor már többet kaptam a pénzemért, mint odafelé. Tehát már ott érzékelhető volt 1 hónap alatt is. Ilyen szempontból igen, de a szolgáltatások árát azt hozzáigazították, de árértékarányban még mindig egy nagyon jó országról, meg szerintem egy jó választásról beszélünk. És hogyha már árakról beszélünk, meg ugye te is említetted Görögországot, akkor menjünk most egy picit egy másik régióba, mert Görögország szintén egy olyan ország, és azt hiszem, hogy nem kell a múlt időt használnom, de amikor úgy elindult, amikor megnyílt a lehetőség mindenki számára, hogy ne csak Bulgáriába, meg Romániába, hanem más országokba is elmenjen tengerparti nyaralásra, akkor Görögország nagyon gyorsan, nagyon sokaknak a kedvencévé vált. És picit azt érzékelem, hogy az elmúlt időben, minthogyha egy icipicit lekerült volna a magyaroknak a térképéről, pedig szerintem érdemes, mert Görögországban is nagyon jó árakat lehet találni. Én Indonéziára és a Fülöp-szigetekre szoktam mondani, hogy egy élet is kevés felfedezni, hiszen annyi sziget van, annyiféle, és mindegyik egy picit különbözik egymástól, szerintem ez Görögországra is igaz. Ugye összesen 1300 szigetből áll a görög szigetcsoport, kevesen tudják, és ebből 170 lakott, ami azt jelenti, hogy 170 szigetre lehet elmenni. Ugye a legtöbben elmennek Krétára, Korfura, Rodoszra, Santorinire, tehát vannak az általunk jól ismert szigetek, de rengeteg szigetet fel lehet fedezni, akár úgy is, hogy elmegyünk Athénba, megnézzük Athént,
ott eltöltünk egy pár napot, és akár onnan kompal is tovább lehet menni ezekre a szigetekre, akár egy bérelt autóval. Szerintem nyugodtan lehet venni, és nem is kell hozzá túlságosan nagy bátorság, hogy valaki saját maga ilyen hopon-hopof jelleggel több szigetet is bejárjon. Szóval szerintem egy ilyen szuper kalandos utazást lehet csinálni arra felé. Én nem gondolom, hogy kevesebben utaznának Görögországba, kevesebben utaznak autóval talán, mert most már annyira jó áron lehet repülni, hogy nem éri meg egyszerűen annyit vezetni. Mi tavaly előtt voltunk Lefkadán, ami az egyik kedvenc szigetünk lett mindközül, tehát azt gondolom, hogy egy olyan kis kompakt, csendes, nyugodt, gyönyörű tengerpartokkal megáldott sziget, ez Kefalónia alatt van, 1-jel és 2-vel Zakynthos alatt, tehát annyira nyugodt és élhető sziget, hogy szerintem aki még nem volt ott, és szereti a görög szigeteket, mindenféleképpen érdemes legalább rákeresni és megnézni. Egyébként egy kis híd köti össze a szárazfölddel, tehát a repülőtér az a görög szárazföldön van, és egy hídon keresztül lehet átmenni Lefkadára. És hogyan repültél oda? Tehát hogy lehet erre a szigetre eljutni? Én még nem hallottam róla, megmondom őszintén. Preveza repülőtérre járnak járatok, Budapestről is közvetlenül, és úgy jutottunk el oda. Egyébként a szigeten viszonylag olcsó, sőt, hát azt mondanám, hogy olcsó sziget. 70 euróért béreltünk egy napra például hajót, egy viszonylag nagy hajót, amivel 2 család utazgatott ott a környéken. Gyerekesek számára is nagyon kedvező, hiszen van egy Nidri nevezetű öböl beach, ahol nagyon sekély a part és nagyon lassan mélyül, emiatt egyrészt meleg is, másrészt pedig a gyerekesek számára tökéletes választás. És ugyanúgy, mint az összes többi görög sziget, tele van kis tavernákkal, ilyen-olyan bárokkal, és ami még különlegesség ezen a szigeten, hogy van egy nagyon szép kolostor, ahol, hogyha jól tudom, akkor 7 darab szerzetes életvitelszerűen, egy nagyon szép kertet tartanak rendben, egy állatkert is, hát egy ilyen mini állatkert is van a kolostoron belül, ez is ingyenesen látogatható, gyönyörű kilátás van az egyébként korábbi malmokra, mert ott malmok is voltak a szigeten, szélmalmok, és a tájra, úgyhogy egy gyönyörű kis kolostor, és nagyon jó program azt is ott végignézni. Ezen kívül pedig a hegyekben rengeteg olajfa van, illetve ott is vannak ilyen hangulatos városok, faluk, de ami miatt mindenki oda megy, az a rengeteg tengerpart, tehát tényleg ilyen világszínvonalú tengerpartok vannak megfizethető áron. Van, amelyik könnyebben, van, amelyik nehezebb módon elérhető, nyilván amelyiket nehezebb elérni, ott kevesebben vannak. Érdemes beletenni az energiát, vagy hajóval átmenni, vagy sokat sétálni, hiszen megéri. Igen, és egyébként nagyon jól közlekedhetőek a görög szigetek, tehát a kompok, azok hát nyilván nem minden szigetet mindennel, de szigetek között, hogyha az ember előre megtervez úttervet, akkor nagyon jól lehet ezekkel a kompokkal közlekedni, gyorsak, biztonságosak, és nem késnek, tehát eléggé jó időrendben, vagy elég jól időzíthetően mennek, és a ferry hopperrel lehet is foglalni a teljes görög szigetcsoportra, az összes szigetre, ami lakott és jár komp. Gyakorlatilag akár, ahogy a repülőjegyet mondtad, itt is megvan a kereső, tehát itt sem kell egyenként a komptársaságoknál megnézni mindegyiknek a weboldalán, hogy mikor járnak a kompok, hanem egyben meg tudjátok venni a jegyet. És Görögországra talán még inkább elmondható, hogy nem érdemes főszezonban menni, tehát inkább június közepéig, és szeptembertől, ugye szeptembertől már azért érdemes, mert akkor már elkezdődik az iskola, és kevesebben vannak, egyébként pedig kevesebb családos van. Főszezonban én azt gondolom, hogy aki nem bírja a tömeget, annak például egy Zakynthos, az nem biztos, hogy jó lesz, rengeteg félmeztelen fiatal turistát quadon kerülgetni, az utakon hangosak, tehát hogy nem adja vissza azt a kis görög életérzést. Igen. Azért mondtam, hogy tökéletes volt, mint hogyha megbeszéltük volna előre, mert ezt szerettem volna én is kiemelni, hogy Görögországban van egy olyan lelassult életérzés, az autók is lassabban mennek. Egy darabig engem idegesített, hogy miért megy ennyire lassan mindenki. Aztán egy hét után rájöttem, hogy ez az ő életritmusuk, ez a tempójuk. Ezért élnek tovább, mint mi. Nem csak a mediterrán konyha, meg a sok olívalaj miatt, hanem egy teljesen más tempóban élik az életüket, és ezt az életérzést, ezt tényleg szerintem elsősorban főszezonon kívül lehet átélni. Kevesebb a turista, helyek is nyugodtabbak, ők se rohannak már sehová, nem zavarja őket adott esetben mondjuk egy-egy szigeten, hogyha egy picit túlnőtt a turistáknak a mennyisége,
Úgyhogy igen, ráadásul déli szigetekre én tudomásom szerint egészen október végéig, novemberig nyugodtan lehet menni, tehát ott még jó időjárás találunk, akár novemberben is. És akkor maradva az off-seasonnél, vagy a szezonon kívüli nyaralásnál, ugye említettem, hogy fogunk beszélni Egyiptomról is. Egyiptom is egy olyan hely, ahová hát viszonylag kevesen, én elkövettem azt a hibát, még nagyon régen, 15 évvel ezelőtt, hogy augusztusban mentünk el Egyiptomba. De Egyiptomra fokozottan igaz, hogy oda szerintem egész nyugodtan már akár márciusban is lehet menni, és márciustól egészen május végéig, júniusig, illetve szeptembertől december elejéig, vagy akár karácsonyig lehet menni. Nyilván Kairóba egy picit már följebb van ugye Kairó, ott már nem lesz 30 fok, de Hurghadában vagy Sharm el-Sheikben ott még tökéletes időjárást találunk. Én nagyon szeretem Egyiptomot, azért is hoztam be ebbe az adásba. Én szinte minden évben megyek Sharm el-Sheikbe buvárkodni. Te jártál arra felé? Én Hurghadában jártam, és Luxorban. Na, a luxori hajóval mentetek le a Níluson, vagy? Nem, sajnos. Mert azt érdemes, nekem az még hiányzik. Érdemes megnézni, és mennyire, tehát mikor voltál, milyen szezonban voltál? Szerintem ilyen május körül. Május körül. Aha, akkor még ott elviselhető volt, még Luxorban is a hőmérséklet. Igen, nem volt az óriási meleg. És Kairóban is voltál? Nem. Kairóban csak átszálltunk néhány alkalommal. Aha. Ugye Egyipterrel, amikor utaztunk. Egyébként a kairói repülőtérről érdemes elmondani, hogy az is egy rendkívül gyerekbarát repülőtér, tehát ott is külön sora van minden gyerekes családnak, még akkor is, hogyha egyébként sok esetben hiába kedvesek, de lassabb, mint mondjuk az a sor, ahol mindenki megy, de érződik az, hogy egyébként nagyon szeretnek, vagy szívesen foglalkoznak a gyerekesekkel. Igen, és tök jó, hogy Kairót behoztuk, mert jellemzően, akik közvetlenül valamelyik nyaralóvárosba mennek, ugye jellemzően Hurghadába mennek, vagy Sharm el-Sheikbe, bár nekem van egy ilyen pro tippem, hogyha már valaki elmegy, vagy ilyen titkos tippem, hogyha már valaki elmegy Sharm el-Sheikbe, és mondjuk Sharm el-Sheiket túl soknak érzi, akkor érdemes onnan 100 kilométerre lemenni Dahabba, amely egy sokkal kisebb város, mint Sharm el-Sheik, egy abszolút bejárható, besétálható, elsősorban ilyen hátizsákos turisták által látogatott város, ott nincsenek nagy rizortok, viszont vannak tengerparti bárok, lehet sört inni, és nagyon jókat lehet búvárkodni. Szóval szerintem érdemes ezt is így megnézni, meg rátenni a térképre, de hogy jellemzően ezekre a helyekre mennek az utazók, és elég kevesen mennek el Kairóba. Pedig egyébként Kairóba is van közvetlen járat, Egyipterrel heti 4-szer lehet menni Kairóba. Egyipteréként repül Sharm el-Sheikbe is, tehát bármelyiket választhatjuk, és Kairóból tovább lehet menni akár busszal Sharm el-Sheikbe, akár repülővel is, tehát viszonylag jó transfer lehetőségek vannak. És szerintem Kairót, hogyha valaki elmegy Egyiptomba, hogy Törökországra megjegyeztem azt, hogy érdemes elmenni a délkeleti régiójába, ugyanezt tudom mondani Kairóval kapcsolatban is, hogy kár kihagyni. Tény, nem egy könnyen bejárható vagy nehezen befogadható város. Ahogy általában az arab országokra jellemző, hogy mindig mindent egy kicsit erőteljesebben csinálnak, tehát hangosabbak, az ételek azok fűszeresebbek, erőteljesebb illatok vannak az utcán, az árusokat el kell viselni, tehát hogyha valaki ezen túl tud lépni, és ezt el tudja viselni, és nem élet neki problémát, akkor nagyon lehet élvezni Kairót. Azon túl, hogy ott vannak ugye a gízai piramisok, ezeket be lehet járni, érdemes egy napot rászenni egyébként, szerintem, mert nem érdemes végigrohanni rajtuk, akár ott maradni naplementéig, bár ha jól tudom, akkor naplemente előtt bezár a terület, de kívülről meg lehet nézni a naplementét, vagy akár lehet hajózni a Níluson, hatalmas parkok vannak, szigetek vannak, szóval hogyha valaki nyitott erre a világra, akkor érdemes akár 1-2 napot is eltölteni Kairóban, mert egyébként egy kulturálisan, gasztronómiailag és az igazi arab kultúra megismerése szempontjából egy nagyon érdekes város. És ugye Egyipterrel utazva ugyanúgy meg tudjuk ott szakítani az utunkat Kairóban. Igen. Tehát mi legutóbb Kenyában voltunk Egyipterrel, és megszakíthattuk volna, most gyerekkel nem volt annyira szempont ez a dolog, de meg lehet szakítani, illetve még talán arról nem beszéltünk, és itt elmondok egy mondatot, hogy amikor repülőjegyet keresünk, akkor érdemes megnézni és összehasonlítani a normál, illetve a fapados légitársaságoknak a szolgáltatásait, mert sok esetben eljutottunk most már arra a szintre, hogy egy normál légitársaság, amelyik ad fedélzeti ellátást, van podgyász az árban, akár upgrade-elési lehetőségek, rengeteg extra szolgáltatás, nem hogy drágább, hanem még olcsóbb, és arról nem is beszélve, hogy általában a normál légitársaságok emberi időben indulnak és érkeznek, míg a fapadosok sok esetben ez fontos. Nem. Igen. Ez szerintem nagyon és ez nem csak fontos. Itt az Egyipterre igaz, hanem ez úgy általánosságban, hogy érdemes mindig megnézni a különböző légitársaságoknak a
nem, az összehasonlításkor nem csak az, hogy melyik a legolcsóbb, vagy melyik esetleg, amit mi preferálunk, vagy hol a legrövidebb az átszállás, hanem azt is, hogy milyen szolgáltatások vannak az adott jegyárban, mert különböző légitársaságok különböző szolgáltatásokat nyújtanak, vagy adnak az alapjegyárban. Ráadásul most itt névemlítés nélkül azért, hogyha valaki keres, és bármilyen desztinációra, és kihozza a diszkont légitársaságokat is találatban, akkor nagyon sokan csak akkor szembesülnek vele, hogy abban nemhogy ételital nincsen, de még a kézipodgyász sincsen benne, amiért egyes légitársaságok majdnem annyit kérnek. A normál méretű kézipodgyász. Normál méretű, így van. Tehát gyakorlatilag egy övtáskával felmehetsz, de annál nagyobban nem. Szóval ezeket érdemes szerintem ilyenkor azért megnézni. És itt az árelőny, ami keresési szinten még megvan, az már lehet, hogy elveszik, vagy annyira minimális lesz egy nemzeti légitársasággal szemben, hogy akkor érdemes szerintem mondjuk itt az Egyiptom kapcsán is akkor az Egyiptet választani. Arról nem is beszélve, hogy a normál légitársaságoknál van pontgyűjtési lehetőség, tehát mérföldeket is lehet gyűjteni, amikből aztán vagy ingyen utakat, vagy ingyen szolgáltatásokat, vagy ingyen business class upgrade-et lehet igen, és én arra biztatok mindenkit, hogy ezt tegye meg, mert én nekem mindig az újévi fogadalmam, hogy elkezdem utólagosan jóváíratni a pontjaimat különféle légitársaságoknál, de még nem tettem meg. De ha jól tudom, erre pár évig van lehetőség. Igen, hát egyre azt hiszem, hogy 6 hónapig, és nem mindig, tehát nem különböző légitársaságoknál, különböző légitársaságokhoz, tehát az azonos légiszövetségben lévő légitársaságokhoz tudod kérni a pontodat, a mérföldedet. Tehát nem az Ibériával, nem csak az Ibériához, igen, hanem tehát ugyanígy különböző légiszövetségekhez tehát minden légiszövetségnél érdemes egyet kiválasztani, és oda kérni a pontot. És van egy olyan weboldal, hogy Where to Credit, itt pedig meg tudod nézni, hogy az adott osztályodon melyik légitársasághoz kérd, hogy a lehető legtöbbet kapja ezért az adott mérföldért. Igen, ezt elmondtad egyébként a Roadway podcastben is, és megnéztem, és ez tényleg egy nagyon, nagyon hasznos. Ezt a Where to Credit, ez annak idején még egy fél évvel ezelőtt is szerintem egy tök hasznos információ volt. Akkor mondok egy másik hasznosat is, a Flight Connection nevű oldal, az pedig azt mutatja meg, hogy egy bizonyos repülőtérről milyen országokban, milyen repülőterekre repül, milyen légitársaság, ez az egyik tulajdonsága. Tehát, hogyha te mondjuk szeretnél elutazni Kolumbiába, nem tudom, Bogotába, akkor megmondja, hogy milyen légitársaságokkal és milyen repülőterekről lehet oda utazni. Ez nekem most, hogy Guatemalába készülünk, ez elég hasznos volt, különben nehéz lett volna összeállítani az utat, illetve azt is meg tudod nézni, hogy melyik légitársaság merre repül. Tehát, hogyha mondjuk te nagyon szereted az Egyiptet, vagy az Emirates-et, akkor megnézed, hogy az Emirates merre repül, és ott van teljes útvonal hálózata. Na, ezt például kárhogy nem mondtad fél évvel ezelőtt, mert akkor lehet, hogy az ekvádori utamra már ellenőriztem volna. Ugye én most Ekvádorból jöttem meg, és viszont Kolumbiában voltam egy évvel ezelőtt, és hogy egy picit így érintsük Dél-Amerikát is, nekem nagyon-nagyon tetszett, és a Járatotokon Fesztiválon az előadásomban ismét egy olyan ország, ami belekerült, ugye Törökországnál említettem, hogy ajánlottam az ottani közönségnek, hogy érdemes elmenni Törökországba, Kolumbiát is beletettem, mint olyan országot, ahová szerintem mostanában érdemes elmenni, mert nagyon jók az árak. Korán sem van egy stigma Kolumbián. Ugye ez a nem biztonságos, elrabolnak, kirabolnak, nem menj oda stigma. Ugye ez még, hát volt egy nagyon csúnya és egy eléggé rossz múltja Kolumbiának, de ezt szerintem most már megérett az ország arra, hogy ezt most már levegyük róla, mert az egyik legbiztonságosabb dél-amerikai ország lett. Nagyon sokat tettek azért, hogy ez megtörténjen. Azok a erőszakos cselekmények, amelyek akkor jellemzőek voltak, azok sajnos most inkább Ekvádor és azon belül is elsősorban nagyvárosokba mentek át. Kolumbiába nyugodtan el lehet menni, szerintem akár egyedül, akár utazási irodával, akár gyerekkel, családdal, nekem nagyon-nagyon tetszett. Eszenciálisan nyújt mindent, ami Dél-Amerika, tehát megtaláljátok az esőerdőt, Amazóniát, vannak fantasztikus spanyol gyarmati múltú városok, mint Cartagena, ott van Bogota, Medellín, ami infrastruktúra tekintetében az világ egyik legfejlettebb városába választották meg, és hát ott van a Karib-tenger diszkontáron, sokkal olcsóbban lehet a Karib-tengernek a szépségeit átélni Kolumbiából, akár Providencia szigetére elmenve, mint hogyha ezt mondjuk a közép-európai, vagy mint hogyha a közép-amerikai országoknak az árszínvonalát néznénk. És olyan olcsón, hogy tök jó, hogy említetted. Pont a mai nap néztem meg, hogy 15 000 forintért lehet mondjuk Bogotából repülni San Andrésba, ami egy tényleg olyan, nem sok köze van Kolumbiához, de egy olyan kis karibi kis sziget, ahol jó árak vannak, gyönyörű tengerpart, gyönyörű pálmafák,
és tényleg ugyanazt az életérzést lehet átélni, mint akár Arubán, vagy egy másik Karib szigeten, és ezt be lehet építeni egy kolumbiai utazásba. Tehát ez egy fantasztikus lehetőség, hogy nem csak a természeti látnivalók, nem csak a kultúra, hanem le lehet vezetni egy ilyen strandolással is a végén. Szerintem én azt szoktam mondani, hogy mi sok utazóval találkozunk azért, sok nagy utazóval beszélünk, hogyha megkérdezett tőlük, hogy melyik a kedvenc országuk, szerintem a 80%-a a top 3-ba Kolumbiát fogja mondani. Pedig nagyon sok helyen voltak a világon, és ennek valami oka biztos, hogy van. És én is egyébként Kolumbiát az egyik legjobban utazható, olyan országnak tartom, ahová bármikor szívesen visszamennék. Tényleg a világ legmagasabb pálmafáitól kezdve csak egy bogotai téren sétálva, akár a Fernando Botérónak a tuci szobrait megnézni, vagy a múzeumába bemenni, pedig én nem vagyok egy ilyen nagy művész szerető ember, de azok egyszerűen annyira megfogtak, hogy még vettünk ilyen replikaszobrokat is. Vagy akár csak az Aranymúzeumba bemenni Bogotában, ahhoz tényleg kihagyhatatlan. És talán ingyenes is, hogyha jól tudom. Nem ingyenes, de nagyon olcsó. Nagyon olcsó. Tehát ilyen pár száz forintnak megfelelő összeget fizettem emlékeim szerint. Igen, és valóban is ehhez képest korán sincsen annyi külföldi turista Kolumbiában, mint amennyit mondjuk akár Peruban, akár Brazíliában, vagy Dél-Amerika más országaiban lehet tapasztalni. De hogyha San Andrét említetted, szerintem onnan érdemes még egyel tovább menni Providenciába, újabb 20 000 forintért egy megállóval San Andrén. Meg kell állni egyet San Andrén szigetén, mert hogy Providencia, az aztán még inkább távol van a kolumbiai hangulattól, nyelvjárástól, tehát az már inkább ilyen jamaikai rasta életérzést ad. És ami még szerintem így egy ilyen plusz feature Kolumbiának, hogy nagyon sokféleképpen oda lehet jutni. A KLM-nek is van járatom amszterdami átszállással, de szerintem nagyon jó kapcsolat a madridi átszállás is, az Ibériával. És KLM-nek nem csak Bogotában, hanem Cartagenában is van. Cartagenában is van, és Quítóban is van. Bár Ecuadort most annyira nem ajánlom senkinek, és ami az ibériai viszonylatban szerintem nagyon jó, hogy rövid a repülési idő, tehát összességében 12-13 óra teljes repülési idő, ami azért nagyon nem mindegy, hogy hogyan érkezünk meg, ez sokaknak rendkívül fontos, de mondok még egy tippet, én mind a kétszer, tehát mind Ecuadorba, mind pedig Kolumbiába úgy mentem, hogy Lufthansa-val, Budapest-Frankfurt, Frankfurt-New York, és onnan Aviancával Quítóba, illetve Bogotába, és itt is be lehet egy stopovert New Yorkban iktatni, ami hát önmagában szerintem egy hatalmas élmény ott eltölteni egy-két napot. Ráadásul amúgy is kell ezt igényelni, tehát Amerikában nem úgy tranzitálunk, mint bárhol máshol, tehát kell az ESTA, terminált kell váltani, tehát gyakorlatilag belépünk az országba, és onnantól kezdve, hogy ezt megtettük, igazából már semmiből nem áll felszállni a metróra és bemenni a városba, és ott eltölteni egy-két napot. Én ezt visszafelé tettem meg, és nagyon élveztem. De ilyen szempontból hasznosabb Ibériával vagy KLM-mel menni, mert akkor ugye ki tudod kerülni az ESTA-t, tehát akkor nincs rá szükség. Így van. És hogyha már itt tartunk, mondjuk a belső járatok foglalásánál, hogy hagyj adjak én is egy tippet Kolumbiában, hogyha átállítod az IP címet kolumbiaira, és a pénznemet, akkor sokkal olcsóbban tudsz foglalni kolumbiai belső járatokat. Még annál is? Még annál Mert is. egyébként tényleg ilyen 10 pár ezer forint. Igen, de még annál is, mint hogyha Magyarországról angol nyelvű honlapról foglalni. Mondjuk azt sem tudom, hogy kell átállítani az IP címet, de aki ezt tudja, annak szerintem ez egy nagyon jó ötlet volt. Na hát az adás vége felé járunk, sőt, hát már a végére is értünk az adásnak, de én általában megkérdezem minden vendégemtől a saját podcastembe, úgyhogy itt se fogok másképp tenni, hogy hova tervezi a következő útját. Ákos. Tegezhetsz. Guatemala, Honduras és El Salvador körünk lesz, hogyha minden igaz. Közép-Dél-Amerika régiójában maradsz. Igen, próbálunk. Most legutóbb, vagy hát ebben a térségben Nicaraguában voltunk, és Costa Ricában már több alkalommal. Nagyon közel áll hozzánk ez a vidék, és ebben az új 3 országban még nem voltunk, úgyhogy ezt is szeretnénk kipróbálni és megnézni. Ez mostanában lesz valamikor tavasszal? Remélhetőleg egy hónapon belül. Hát jó utat kívánok! Köszönöm szépen. És te merre tervezel? Hát én nekem még csak éppen, hogy megszáradt a belépőpecsét a visszafele a utam kapcsán Ecuadorból, de természetesen azért fejben már tervezegetek. Én a következő utamat most kivételesen nem repülővel, hanem motorral fogom megtenni, és a Baltikum irányába szeretnék menni, tehát Lengyelország és onnan Lettország, Észtország, Litvánia felé. Lehet, hogy átmegyek majd Helsinkibe egy picit, és akkor utána pedig egy másik útvonalon vissza.
abszolút nem jártam még ezekben az országokban, egyikben sem. A Baltikum engem nagyon érdekel, nem tudom, te jártál-e már errefelé? Én nem motorral, én az Air Baltikkal voltam Rigában. Azt kell, hogy mondjam... Lettország fővárosa, ugye? Így van. Riga. Tehát Észtország és Litvánia között található. Nagyon-nagyon pozitív meglepetés volt. Tehát azt gondolná az ember, ez egy poszt-szovjet tagállam, és azt gondolná az ember, hogy nincsenek annyira, nem mennek annyira rendben ott a dolgok, de szerintem a világ egyik legélhetőbb fővárosa, abszolút nincs tömeg, pedig az egész országban 2 millióan laknak. A fővárosban körülbelül olyan 700 000, de ez... Ennek már utána néztem az utamtervezése kapcsán, és meglepődtem, hogy 660 000 fő él mindösszesen a fővárosba. És egyre kevesebb. Ezt mindjárt elmondom, hogy miért. De a lényeg, hogy a belvárosban annyira könnyen lehet közlekedni, annyira nincsenek dugók, gyalogosan bejárható, rengeteg bár, egy szemét nincs eldobva az utcán, a hotelek kitűnő szolgáltatást nyújtanak, minden tömegközlekedés nagyon olcsó, könnyedén elérhető, és rengeteg látnivaló van, tehát annak is, aki szereti a történelmet, annak is, aki szereti a gasztronómiát, érdemes oda elutazni. Például az egyik legérdekesebb, egy második világháborús léghajó hangár, amit átalakítottak piaccá, ez 4 hatalmas ilyen hangár, és különböző tematikájú piacok vannak a különböző hangárokban, nagyon hangulatos, egyébként vannak ilyen ócskapiacok. A piacok egyébként, bocsánat, hogy közbeszúrok, amúgy is nekem, de én remélem, hogy sokaknak rajtam kívül is, egy ilyen kihagyhatatlan attrakciója minden városnak. Tehát egy várost megismerni a piacon keresztül, legyen az bolhapiac, legyen az halpiac, zöldségpiac, vagy bármi más, szerintem fantasztikus, érdekes. Rengeteg templom van a városban, amikből fel lehet menni, és gyönyörű kilátó, tehát be lehet látni az egész város, de én azt nem tudtam, vagy nem gondoltam korábban, hogy ez ennyire modern. Tehát felhőkarcolók, luxusautók, tényleg mindenki beszél angolul, tehát annyira nyugat-európai színvonalú. Rengeteg fejlesztés egyébként, meg újdonság jön mostanában a Baltikumból. Tehát nincsen ez a poszt-szovjet hangulata már ezeknek nincs. Az országoknak. Tallinn, azt tudom, hogy nagyon-nagyon sokat fejlődött az elmúlt 20 évben, de akkor ezek szerint igaz a többi országra, városra is. Igen, valamiért egyébként a második legnagyobb volt az infláció a magyar után, amikor mi kint voltunk, de még ennek ellenére is az árak olcsóbbak, mint Magyarországon. Úgyhogy nagyon-nagyon tudom ajánlani, és akkor mondtam, hogy nem sokan laknak, vagy egyre kevesebben laknak a fővárosban. 1 vagy 2 euróért lehet egy vonatjegyet váltani, amivel el lehet menni egy ilyen üdülő faluba, a Balti-tenger partjára. Ezt Jurmalának hívják, és itt főként a gazdagok kezdtek először kiköltözni, de most már egyre több tehetős család költözik ki, hiszen autóval is egy olyan 25 perc, legrosszabb esetben 40 perc alatt be lehet érni a fővárosba, ahol dolgoznak, és itt egy kertvárosi hangulatban, gyönyörű környezetben tudnak élni. Lehet strandolni? Strandolni konkrétan is. Idő van nyáron, hogy a Balti-tengerben lehet fürdeni? Igen, én azt gondolom, hogy inkább ilyen július-augusztus, ami mondjuk már az én igényeimnek is megfelel, de mi áprilisban voltunk, és voltak akkor is a vízben, de szerintem nem volt 10 foknál melegebb. Ők már azért ilyen májustól elkezdik a strandolást. Rengeteg fesztivált rendeznek itt ebben az üdülőtérségben, zenés programok, játszóterek, családosokra itt is nagyon figyelnek, tehát nagyon él ez a rész, nagyon nyüzsög, és tényleg olyan magas színvonalú szolgáltatások vannak az éttermekben, akár a boltokban, plázákban, amikre én abszolút nem számítottam, és elérhető áron, tehát ez a másik. És még egy érdekesség, ugye mondtam, hogy Air Baltikkal utaztunk, és az Air Balticnek egy olyan gépe volt, amit a Qatar Airways-től vásárolt, és a Qatar Airways kényelmes ülései voltak egyébként ezen a járaton visszafelé, amin nagyon meglepődtem. Hát köszi szépen, nagyon izgalmasak voltak, nagyon izgalmas információkat mondtál, és nagyon várom ezt az utat többek között azért is, mert az eddigi motoros útjaim azok mindig déli irányba mentek, ugye legutóbb Marokkóba voltam, előtte ugye említettem már Törökország, Grúzia, Örményország, Azerbajdzsán, egészen Bakuig elmentem, voltam Görögországba is, és most úgy döntöttem, hogy akkor irány észak, úgyhogy valamikor július-augusztusban nekivágok. Az biztos, hogy kevesebb lámpát kell használnod, mert ugye nagyon északon van ez az ország. Ja, és ott a nappalok és ott sokkal hosszabbak a nappalok, tehát már ilyen reggel 4-től mondjuk akár este 11-ig szinte világos van.
nyári időszakban. Na, lesz egy különleges hangulata. Ákos, szerintem megint nagyon jót beszélgettünk, mert a legutóbbi podcastban is szerintem egy szuper beszélgetésünk volt, és még tudnám folytatni bármeddig. Örülök, hogy ismét alkalom nyílt rá. Örülök, hogy itt lehettem, köszönöm szépen. Én megköszönöm a lehetőséget a Budapest Airportnak, illetve neked, Ákos, hogy te is részese voltál ennek a felkérésnek. Kedves hallgatók, a Budapest Airportnak a legújabb podcastjét hallgattátok. Tóth Ákossal, az Utazómajom alapítójával és tulajdonosával beszélgettünk aktuális nyári desztinációkról a menetrendváltás kapcsán. Én pedig Molnár Péter voltam, a Road Movie Podcastnek az alapítója és műsorvezetője. Sziasztok!